maguk? Fel akarnak menni a tetőre! Azt mondják, a mi házunk tetejéről végig lehet lőni az utcát, ahol majd a tankok jönnek! Egy golyószórót hoztak. És milyen az a golyószóró? Milyen márka? Nem tudjuk! És kezelni tudják? Igen! Ezek soha nem fognak győzni. Mit akarnak itt? Mindenki azonnal menjen a pincébe! Szét fogják lőni a tankok a házat! Nekem gyerekem van! Nem megyünk sehova. Ők menjenek el innen. Semmi értelme, hogy miattuk itt meghalljunk. Ide figyeljen maga! Igen? Igen maga! Tudja, hogy kim halt meg nekem az előbb? És még hányan közülünk? Tudja, hogy hányan halnak meg most, hogy magának lenéjjön a pofájáról a bőrmer magyar? Nem érdekel. Csináljon másokból áldozati bárányt. Menjen ki az utcára, ott legyen hős. Menjen neki a tanknak máshol. Nem te fogsz meghalni, te szerencsétlen! Mert te bebújhatsz az óvóhelyedre megint, aztán kibújhatsz megint, aztán pofázhatsz megint, hanem mi fogunk meghalni, érted? És megtudomásul, hogy én akkor is jobban járok, mint te, mert én előbb, mint te, és nem úgy, mint egy kukac, mert te sírni fogsz, amikor elővesznek téged. Mert elő fognak venni, ne félj, és azt csinálnak veled megint, amit akarnak, mert téged senki sem fog megvédeni, mert senki sem lesz az ilyenekkel kegyes. Nehogy azt hidd! Csak kussolni fogtok mindig és lapítani. Nem lesz ilyen nagy pofátok, ami Mindenki vegyen megtörni. vizet! Redőnyöket le! El az ablaktól! Pokrócokat! Figyelem! Pokrócot és vizet!